Szia, üdvözöllek téged! Itten most, hello, üdvözlés, nagy árkok lesznek itten. Itten ez most szóló, nincs itt velem senki sajnos. Ezért most itt gigantikus nagy szóló, modos, fúz, felbusztolt kurva lesz. És most az a terv, hogy szélbasszunk mindenkit, érted? Tehát, hogy itten szélbaszva minden. A szorzó alap, azt leptetjük egy szar. Nem baj. Így a jó. De viszont föl van busztolva, mint a retek. Jó lesz. Nem kell nagyon baszakodnom azzal, hogy elfogyik a bola, meg minden faszom. Ez ilyen eternális smoke is, ez jobb. Na amúgy ez a parahanyas szintű. 40-eset, akkor ezt fogjuk be. Ez a jobb. Megvan. Mi legyen a neve? Így. Tökéletes. Ugye Brandon? Hogy jött? Köszönjük már nézőknek. Oké. Gondoltam. Brandon, hogy tetszik az új ház? Baszudjál meg! Oké. Szerintem is. Hú te, ez ilyen szűkös. Ó, nem ide lehet még fölmászni. Na. Ide, nagyon jó. Kiváló. Egy. Na, ezt már szeressük. És most ide így, nem oda. Nem oda, nem. Hey. Na, azért. Föl nincs elő. Úristen. Úristen. Ide is lehetett volna létretenni, de nem. Betöltöttem ott jobb. Ó, hogy ezt a mocskos. Mindegy, már ide nem teszek. Ott elég egy helyen. Köszönjük. Randonába jöttem el, hogy egy igazi hasznos lény. Mondjuk láttam is ezt kéne. Nem itt láttam ezt a vaultot, ezt csináljuk. Egy. Közben léptem. Szintén. Ez az. Nagyon jó. Az anyádat! Nem nevelt meg az anyád! Kurva anyád! Most bunyózzatok lehetek! 2 hours later. Szóval itt lenne a vigyillóm. Hát elég csöves lett, de most itt van. Jó az. Nos. Most kibaszom a sok volt egy jóval, még ezt a szart összeszedtem. Na mindegy, ezt a gecit le is bontom. Ja, így. A kurva anyádat te! Brandon, mit szólsz a tényleges igazi házamhoz? Mi van kalácsképű? Ez az. Hát nem tágas, de kezdésnek tökéletes szerintem. De basszus. 300 fívőjes. Tökéletes. Így hívom a lényt. Nagyon imádom ezt a speed-t, mivel ez se tud elfogyni, eternális tudsz. Itt építés közben kiadottam egy dilót. Gyulabajt.
Sziasztok! No breathing! And you had the whole morning to get through. Most komolyan kifáradt ez a csicska. Most áttérünk erre az oldalra. Megnézzük itt mi újság. Amúgy hatalmas nagy előrelépés, még nem haltam meg. Itt még mi a lehet elszóltam magam, most meg fog dögdeni szerintem. Sziasztok, nem baj. Jó, figyelj! Legyen az, hogyha Oh shit. meghalok, Here we go akkor vége a again. sorozatnak, oké? Vagy hát a face-nek. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!